én Raonik vagyok, és ez itt az Adventure Map lesz, hogy is mondjam, és most akkor nézzük is meg. Üdvözöllek az Elysium Adventure Map Zombieland.hu, kerültek letölteni, készítették Baxter, Kamos, a Bolha, szabály. Csak azt használjuk, amit találsz. A ládákban, mi van? Ládákban, ja, közösszállítod, amit találsz a ládában. Helyett nem szokod rongálni, áldja területet, de használhatod. Nem bírtam el. Nem mit történik. És a tényleg, basz meg! Üdvük nem bújtam, de szól. Szerinted bazd meg jó, hogy van nekem. Mi a fasz? Nem tart ez. Mindjárt lehet. Hát ez fajl, ez kivágás lesz. Szóval, hogy is mondjam, ezt majd kivágjuk. Akkor van szó. Pedig adja. Vagy talán rakok kurvána, nem? Azt sem tudom, hol vagyok, akkor koboba. Hozba volt az. Hozba vonultál, hogy húsiesen véget. De itt, ha idején, hogy be is jár. Van rosszabb hal. Hol. Jó, hogy jól tudjam holni. Ezt fogjuk. Tadam! Yes. Ez a rosszabb hal. Átüljek magad a túlvilágon, biztos kaphatok életet, vagy pont az ellenkező. Örökre elszűrni. A sorsodat, ezekben életet talál. Hát én az első osztatát az alvilág kapula. Aki ostoba, soha lábát nem. Tehát itt. Bár halott vagyok is. Meghal. Tényleg szeretem én a csántokat. Így hopp! Aj. Mennek is miért maguk. Ügyes vagyok. Aha, jó. Majd ahogy tettem. Nem hová? Aj. Itt szerintem egy vágás lesz. Na, de itt volna, csak hát nem tudtuk, hogy hogyan kell, de hát jöttem. Akkor. Csak akkor nem találjuk át. Nem biztos, hogy visszatérsz. Ennél van éreztésnek. Mit akartam?
Nem arra. Hát akkor Rambó. De én eljöttem akkor. Orsi. Hol vagyok? Mi a... Itt vágásra. Na, ugye itt volna, csak nem tudtuk, hogy hogyan kell, de hát jöttem. Akkor... Csak akkor nem találjuk át. Nem biztos, hogy visszatérsz. Ennél van éreztésnek. Mit akartam? Nem arra. Hát akkor Rambó. De én eljöttem akkor. Orsi. Hol vagyok? Mi a... Itt vágásra. Na, újra itt volnánk, egy másik vágásra. Nem tudtam mit kell most csinálni. De most már tudom. Itt kell. Pontosan. Itt kell tovább menni. Oda. Itt kell nézni, hogy erre lehet menni. Ez meg itt. Lehet, hogy meg menni. Csak szerintem ennek nem volt értelme. Hát akkor itt jön a legnagyobb jumpos ugrásoknak az ugrásának a történelmének ugrása. És amúgy várjatok egy percet. Nagyon nagy van. Várjatok egy percet, frissítek. Mert ekkor a lagod még soha értem nem. Újra itt vagyunk, ember. Csak még etlen. Pedig arra kell tovább menni. Avagy. Lassítál. Túl lesz. Ez szúrja a kivívés is. Hú, bász. Ezek kell egy spam point. Aztán. Köszönöm a lag szeretet. Megmentetted az életem. Na, így most nem is lakkolok. Amúgy új eszkinem, mert a régi csatornámon lettetődött, de most nem eszkinem, és alapítottunk egy gaminget, szóval hát lesz több videó is, reméljük tetszeni fog. Ha valami baj van a hangommal, akkor tudjátok, hogy recsetek, meg egy kicsit zúgok, az azért van, mert itt a gépház és a mikrofonom nagyon beveszi az összes hangot, ami a házban van. Szóval, ha nyelvogást is hallatok, az akkor a macskám. Mindegy, kovasunk. Annyi sok ima, annyi sok mindenki.
Nyördés. A néped nyördés halommal. Igen. Nem tetszett. What? Szépen megvetett, valamire, te észreveszek egy kis lyukot, valamire, mi a nem akartak. Nem fogok szépen készíteni, Kaszári! Lak. Te katona vagy, de mégis mint egy kicsit rendben. De hé, ez jó tanács. Hiper. De hé, ez jó tanács. Nézd körbe, mert olyan helyekre is bukkanhatsz, ami előtt. Ott van valami, ami hely, amiről vágyat van. És az a hely. Látszik. Van Ajjaj. Igaz, hogy belakoltam, de már kezdek lesz látni. Igaz, hogy belakoltam, de mintha vérnek csinálták volna meg. És amúgy Faithful-ba játszom, szóval néha egy-két betűt nem elránt meg. Jelenleg az életem. Ezt így egy kulcsem. Olykor kapcsolom, vagy akár kettő. Mind a kettő itt van valahol. Csak jó helyen. És csak jó helyen kell keresni, csak sikerbarát. Anyád a barátom születni. Mert a rohamar egy dolog. Ouch. Ez egy gólem. Valahol még kellene érnek. Csak hogy hol? És ti előttük, hogy megadom. Ha, te barát. Kísérletünk nélkül miért gondolt, hogy nehéz ti? Ha vagy ezt kinyitható mutatjuk, de nincs oda benne semmi. Mert láttam. Szóval remélem, ha gondoltak, készítünk. Hiszem, megkeltem a karokat, azt hiszem. Látod? Nem, innen jöttem. Akkor valahol volt egy zárt ajtó. Innen jöttem, az alkotom édes hely. Ja? Akkor valahol itt van az ajtó. Ott. Ne szopar. Valahogyan érhettük túl. Csak ezt nem értem, hogy ezt miért nem úgy csináltam a készítő, hogy van lába. Mert ez tényleg értem, nézzetek már meg. Elrongolnának a hely. Egy kirongolnám, meg még egy elrongolnám. Na, megbocsássatok, hogy csaltam, de hát kellettek oda. Egyre jobban kezdtek oda. És hát tudok. De meglátjuk most miért kell. Milyen ismer... Várjunk, ezt a pályát ismerem. Ezt azt mondom, igen, ezt zsírdabékban volt szó, hogy ez várjunk valami, ezért velik a jumpot. Vagy nem zsírdabék volt, hanem zsírdabéknél meg egy hover. Nem tudom. Nem. Kezdelek téged utálni. Te kezdesz megkezdeni. Én kezdelek téged utálni. Mi meg a... Mi? Jaj! De zsábi ilyen hatunk. Én utálom, mert kezdik megkezdeni. Azt a...
Valahogy előre dobott egy picit. Oh, so hot. Kurang saya tadi. Nizo kamera sa Elada. I like this sometimes because I'm show so I thought, wow, that's good. I have to get me look for that. Appreciate me then. Well, I think it's a little bit of heavenly castle. Now we'll go see the fishing dog, which you must have a lot of flowers that are here on this one. Well, I like that. Oh, no, this one, oh, yeah, that's it. I'll get fishing good. One thing I said is to go and change me for the veranda. Right? Come with another good. Some cash fish touch. No more audio. Oh. Aha, this is my ex. I'm going to let you know that. It's dirty on the sea. That's what I'm doing. Still right for. Aspetta però se non la scendendo no oh, motherfucker. Illetve kezdem a papírcsúszokat szólatozni. Mire nem szerelni a halaszát? Mire nem basszol, húzd a fejedet? Ancora viene mi rotto non scusa non porti quindi non è però salita mia che mi sei lasciato no come lasciare magari hai visto che scende europeo Szerintem giochi a me. Și cum să ne vedem la popălă de tamatele? Nu mă năpia. Avea, nu e tabla. Așa.
Überugrás. Térjünk vissza a szóval koncentráljon, ez a akadály következik. A 4 lovas. 4 lovas így, 4 lovatos. Már szurkolok. Anyámnak szurkolok, azért. Nem kell szurkolnod, én már csak Norris vagyok. Ez meg, hát megdöglettem, de visszatértem. Ugye Minecraftban úgy is állhatatlan, vagy bazd, utána akkor meg egy szúra élet. Kiél hardcore. Ha ez hardcore lenne, akkor az már valami világ. Szerűség. Akkora. Hát, picit megézőre, senki se zavarozna. De halljátok, nem 4 óvatos, nem. 4 lovas, 4 logyas, vagy lovas, vagy 4 lovas óvatos. Azt hittem, hogy én mondtam, hogy 4 lovas óvatos vagyok. Egy 4 lovas? Lehet tisztít. Ezért látok, tisztít. Tényleg meglepsz barátunk. Hiányozni? Mi van? Mi a franc? Mi a franc ez? Mi van? Ki kell menni? Van. Valahol van itt egy kapusz. Azt mondom, hogy biztos, hogy van valami. Messze van. Azon, hogy gyere vissza, megkérdezni szóval haza van meg. Szerinted rám 3 gyerek is egy kurva nő. Nem látom. De hogy lenne a barátom, de hogy is nem? Szabad vagyok! Nem menjél, szabad lehet. Visszaadom az életet, ha elég bátorul megtenni. Lépést. Mikor lesz, és tiéd az élet. Milyen óvatosan. Hát nem nézek ki. Kíváncsi vagyok az idő, hanem de lefogadható. Azt hogy beleugrok, hogy ebből, hogy közösen. Megkönnyedő. A kurva anyád! Hát ha már itt járunk, akkor a csirkét enjenek először. Ha már ezt kell tenni. Egy csirke. 2 csirke. 3 csirke. A csirke rohanasztal. Mindegy, várjatok egy picit. Meg kell úszni, bazd meg, föl kell úszni. Na, most tartottunk, tényleg. Hát, köszönöm, hogy velem tartottatok. Engem Romanit voltam, lesz még több videó is csapattal együtt, szóval sziasztok! Basszus, rossz jó, elszökünk akkor én.